Valószínűleg tudja, mi a szívelégtelenség. De tényleg ismeri a szívelégtelenséget? Kit ismersz, akinek rendellenes szívritmusa volt? Isemiás szívbetegség, magas vérnyomás. Vagy szívroham? Ki élt az életedben autoimmunbetegségekkel? Kire gondolhatsz, aki egészségtelen életmódbeli szokásokkal küzd? Ilyen például az alkoholizmus, az elhízás vagy aki nem mozog eleget. Aki közel áll hozzád és pajzsmirigybetegségben, cukorbetegségben, vesebetegségben vagy vashiányban szenved. Akit szeretsz, aki állandóan fáradt, vagy gyorsan hízott. Mindannyian ismerünk valakit, aki ezen egészségügyi problémák egyikét tapasztalja. De mi a közös bennük? A válasz meglepő lehet. Mindannyiukat veszélyezteti a szívelégtelenség kialakulása. Bonyolult betegség, amely bármilyen korú embereket érint, és a hozzá kapcsolódó különböző körülmények miatt túl sokáig észrevétlen maradhat. Felismernéd? Fontos felismerni azokat az állapotokat, amelyek számodra nagyobb kockázatot jelentenek a szívelégtelenségre. Ha kétségei vannak, forduljon orvosához. Ellenőriztesse a szívét.